Dicsértessék a Jézus Krisztus! Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Az Úr legyen veletek! Kedves testvéreim, örvendezve jöttünk ma az Úr házába erre az ünneplésre, hogy Dóra és Ferenc mellett legyünk ezen a szép napon, amelyen családi életüket kívánják megalapozni. Ez az óra különösen jelentős számukra. Álljunk melléjük szeretettel, testvéri imádsággal, velük együtt hallgassuk figyelmesen Istennek hozzánk szóló igényét. Az egyházzal együtt bizalommal könyörögjünk Krisztus Urunk által az Atya Istenhez, hogy ezeket a leendő házastársakat, Dórát és Ferencet fogadja jóságosan, áldja meg és segítse őket, hogy mindig egyek legyenek. Aztán még hadd mondjam el azt, hogy nem is akármilyen nap a mai, amit ti nem tudtok egészen biztos, hogy ma milyen ünnep van. Augusztus 5-e van, eddig ismerős, Havas Boldogasszony ünnepe. Ezen a napon egy érdekes esemény történt a 365. vagy 66. évben, tehát a 4. század közepén. Élt Rómában egy idős, gyermektelen házaspár, akik jómódúak voltak, aztán már öregecskék voltak. És kitalálták, hogy a vagyonukat, hogy hasznosan elköltsék, építenének egy templomot a Szűzanya tiszteletére, mert akkor még nem volt a Szűzanya tiszteletére templom Rómában. És történt, hogy álmukban egyszer megjelent nekik az Úr angyala, és azt mondta, hogy holnap reggelre, ahol hó fog esni, oda építsetek nekem templomot. És ez augusztus 5-ére virradó éjszaka volt, és augusztus 5-e, még ha ilyen rossz idő van is, azért hó nem szokott esni, pláne nem Rómában, de a legenda szerint igenis aznap reggelre egy kevéske hó esett, és az egyik Rómának az egyik dombján
egy templom alaprajzait rajzolta ki a hófoltok, ahogyan leestek. És ugyanezen az éjszakán a pápának is megjelent egy angyal, és közölte vele, hogy ez a házaspár oda építhet templomot, ahova a hó esett. És így is lett, a templom fölépült, ez történelmi tény. Ez a templom lett az első szűzanya templom Rómában, és azóta is áll és virul ez a templom, ez a Santa Maria Maggiore templom, amely a szűzanya legszebb, legnagyobb Mária temploma. Miért mondom ezt el? Azért, mert a ti házas életeteket is kísérje a boldogságos szűzanya, havas boldogasszony, ezért nevezzük havas boldogasszony ünnepének. Az ő áldása, segítsége kísérje a ti életeteket. A szűzanya is házasságban élt, gyermeket nevelt. Ki volt a gyermeke? Jézus. A kis Jézus, tudjuk, remélem minden jelenlévő, és ő tudja, mit jelent házasságban élni, hiszen nem voltak gazdagok, nem voltak tehetősek, egyszerű életet éltek, és fölnevelte tisztességgel a kis Jézust, iskoláztatták, tanítatták, és mellette állt egészen az eltemetéséig, jóban, rosszban. Ti ugyanígy álljatok majd gyermekeitek mellé, jóban, rosszban, szeressétek egymást, mint ahogy a szűzanya és Szent József szerették egymást, és fordulhattok bátran az ő segítségéért, hogyha úgy érzitek, hogy bajba vagytok. Tehát ne felejtsétek el, hogy a szűzanyának egy kedves ünnepén esküztök egymásnak örök hűséget. És ez a házasságkötés, testvéreim, akik itt jelen vagytok, Szent Mise keretében történik, és ezért, hogy ezen a Szent Misén méltón vehessünk valamennyien részt, akik itt vagyunk, és méltón imádkozzunk az új házaspárért, hogy boldogok legyenek, ezért most vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket. Maradhatunk ülve valamennyien. Gyónom a mindenható Isten. Mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok énekkel. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életbe. Ámen. A házasság szentségének méltósága őszinte szándékot kíván tőletek. Ezért feleljetek majd az egyház kérdéseire, amelyet először mindig neked, Ferenc, teszek föl, aztán Dórának, és érthetően, szépen beleegyező választ kérek mind a kettőtől. Most kérlek benneteket, álljatok fel, a két tanút is természetesen. És már is kérdezem, hogy Ferenc, megfontoltad-e Isten előtt szándékodat, és szabad elhatározásból jöttél-e ide, hogy házasságot köss? Igen. Ígéred-e, hogy leendő feleségedet, Dórát, tiszteled és szereted, amíg a halál el nem választ benneteket egymástól? Ígérem. Elfogadod-e a gyermekeket, akikkel Isten megajándékozza a házasságokat? Elfogadom. Ígéred-e, hogy Krisztusnak és az ő egyházának törvényei szerint neveled őket? Ígérem. Dóra, megfontoltad-e Isten előtt szándékodat, és szabad elhatározásból jöttél-e ide, hogy házasságot köss? Igen. Ígéred-e, hogy leendő férjedet tiszteled és szereted, míg a halál el nem választ benneteket egymástól? Ígérem. Elfogadod-e a gyermekeket, akikkel Isten megajándékozza a házasságokat? Elfogadom. Jó, de van ez a kicsikel. Ígéred-e, hogy Krisztusnak
és az ő egyházának törvényei szerint neveled őket. Ígérem. Kedves Jegyes Pál, Dóra és Ferenc, most következik az a szent pillanat, amikor ünnepélyesen kinyilvánítjátok, hogy egymásnak házastársai akartok lenni. Fogjatok egymással kezet, és én egybefonódott kezeteket átkötöm stólával annak jeléül, hogy házasságtok Isten előtt felbonthatatlan lesz. Ferenc, nyilatkozzál Isten és az Anya Szent Egyház színe előtt, akarod-e Dórát feleségül? Akarom. Mondd tehát utána, Dóra, Isten szent színe előtt, feleségül leszek. Dóra, nyilatkozzál Isten és az Anya Szent Egyház színe előtt, akarsz-e Ferenchez feleségül? Akarom. Mondd tehát utána, Ferenc, Isten szent színe előtt, feleségül megyek hozzá. Most megkötött házasságtokat az egyház nevében érvényesnek nyilvánítom és megáldom az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Ti pedig, kedves testvéreim, akik itt jelen vagytok, legyetek tanúi a Szent Élet Szövetség megkötésének, amely Krisztus Urunk szavai szerint felbonthatatlan. Amit Isten egybekötött, ember szét ne válassza. Most pedig esküvel is erősítsétek meg, amit az imént egymásnak ígértetek, tegyétek majd külön-külön ujjatokat a feszületre, és mondjátok utánam az esküszavait. És ez a kis keresztmondat ígéretek lesz. Megkérem a tanút, hogy tartsa, jó? Te meg csak írj meg. Isten engem úgy segítsen, Nagyasszonyunk a boldogságos Szűz Mária, és Istennek minden szentjei, hogy téged, Dóra, szeretlek, szeretetből veszlek feleségül, Isten rendelése szerint, az Anya Szent Egyház törvénye szerint, és hogy téged el nem hagylak, holtomiglan, holtodiglan, semmiféle bajban. Isten engem úgy segítsen. De ez úgy is legyen. Akkor vagyok csapra. 20 év múlva azt talán lebáltatok. Isten engem úgy segítsen. Nagyasszonyunk a boldogságos Szűz Mária, és Istennek minden szentjei, hogy téged, Ferenc, szeretlek. Szeretetből megyek hozzád feleségül. Isten rendelése szerint. Az Anya Szent Egyház törvénye szerint. És hogy téged el nem hagylak. Holtomiglan, holtodiglan. Semmiféle bajban. Isten engem úgy segítsen. Köszönöm. Most a gyűrűk megáldása következik, és ti húzzátok fel egymásra. Áld meg Istenünk ezeket a gyűrűket, hogy az új házastársakat mindig emlékeztessék kölcsönös szeretetükre és hűségükre, Krisztus a mi Úrunk által. Dóra, viseld ezt a gyűrűt, szeretetem és hűségem jeléül, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Még van benne. Ferenc, viseld ezt a gyűrűt, szeretetem és hűségem jeléül, az Atya, a Fiú
és a Szentlélek nevében. És a Szentlélek nevében. Kedves Dóra és Ferenc, immár férj, feleség vagytok. Egymásnak megígértétek, hogy egymáshoz hűségesek lesznek. Egymást és csak egymást szeretitek. A két tanú előtt, én előttem megpecsételtétek a gyűrűvel, a szeretetnek a jelképével. Most pecsételjétek meg az első házastársi csókkal. Visszafelé közösen! Oda figyelj! És 3, 2, 1, és hadd szóljon! És... közös fordulóra! Mesélek a bornak, már hallani is unja. Hajnalokon át, két kezemet fogja. Kérdi, mi van veled, ő még itt van, vagy már rég veled. Mesélek a bornak, itt van, hogyha kell. Kezét a kezembe, és én így múlnék el. Vezess, jó uram, ha netán rosszabb útra tévedek. Jó ez a hely. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, merre tart és onnan érkezett, síratja bús magányát. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, s annak melegét mi visszavár. Mesélek apámnak, mindig itt van, hogyha kell. Büszkén búcsút int, mert fia ismét útra kell. Borban él az igazság, ezért én most elmegyek. Messze járok, már idegen földön ébredek. Hátam mögött fenyvesek, előttem tengerek. Látogass felém, fiam, ameddig én még itt vagyok. Messzi szép hazámra gondolok. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, merre tart és onnan érkezett, síratja bús magányát. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, s annak melegét mi visszavár.
Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, merre tart és honnan érkezett, síratja bús magányát. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, s annak melegét mi visszavár. Melletted máshogyan múlnak az évek, gyere közel, akarom, hogy érezd. Érezd a két kezem, hogy nem engedlek el, érezd a csókomat, ma ez az ellenszer, csak ez az ellenszer, amért még itt vagyok. Olyan gyorsan eltelnek a hónapok, szemedben nézve látom minden titkodat. Gyere közel, akarom, hogy itt maradj. Félek, hogy egyszer azt mondod, elég lesz, fájdalmas éjszakák után felébredsz. Félek, hogy nem érezhetem az illatod, soha nem kapom vissza a csillagom. Enyém a perc, enyém most ez a pillanat, minden emlékünk örökre itt marad. Leszek a válasz, ha nem tudod, merre mész, közös utunkon egyszer majd célba érsz. Tanulj meg a széllel szállni. Nem akarok többet várni, néha csak megpihennék a karodban, veled messzire szöknék a napokban. Nem érdekel, hogy a holnap majd ránk talál, közös utunkon többé már nincs határ. Enyém a mindened, én a tiéd vagyok, olyan szépen ragyognak a csillagok. Ha egy álmatlan éjszakán felébredsz, ott leszek melletted, engem csak te érted. Tanulj meg a széllel szállni. What you wish is yours, true.